És most elbúcsúztam Makeup Institute-tól, és készen állok az új kalandra. Na álljunk csak meg egy kicsit, egy csöpnyit előre szaladtunk. Lehet, hogy meglepő, hogy tényleg otthagytam a biztos állásomat, a karrieremet, tényleg ahol minden lehető szintet elértem, otthagytam az iskolát, főként úgy, hogy hát nemrégiben ünnepeltük a 10 éves évfordulómat, amire egyébként még mindig nagyon büszke vagyok, de az biztos, hogy ez nem egy hirtelen döntés volt, hogy elválok az iskolától, hanem egy hosszú gondolkodás, tényleg ez a gondolat már nagyon régóta motoszkált bennem, és végül most megtettem. Úgyhogy a mai videóban el foglak titeket vinni magammal egy kis vlog utazásra, megmutatom az utolsó hetemet az iskolában. Kicsit bepillantást nyerhettek az iskola életébe is, meg hát főként az én életembe, egy kicsit monologizálok is benne, megosztom veletek az érzéseimet. Úgyhogy ez az első vlogom, úgyhogy legyetek velem kíméletesek kérlek, mert azért ezt még gyakorolni kell, ez egy teljesen más típusú videózás, mint amilyet én szoktam csinálni, de megtettem minden tőlem telhetőt. Az a kérdés azért felmerülhet bennetek, hogy miért is döntöttem így. Erre van egy rövidebb, meg egy hosszabb válasz. Most itt a rövidebb választ fogom elmondani nektek, tényleg csak dióhéjban. Az biztos, hogy ebben az iskolában eltöltött évek, majd egy évtized meghatározó volt számomra. Sminkesként, stylistként, tanárként, emberként nem tartanék ott, ahol most vagyok, hogyha nem töltöttem volna itt ezeket az éveket. Tényleg minden nap olyan dolgot csináltam, amit szerettem. Imádtam a tanítást, imádtam a tanulóimat, imádtam azt, hogy minden nap valamilyen különleges sminket kreálhatok, és hogy mindeközben felépítettünk egy olyan iskolát, ami ma is működik. Azt a rendszert, ami ma is működik. És amikor azt mondom, hogy felépítettük, azért fontos kimondani, hogy nagyon sok rendszer, amit az iskola ma is használ, az az én munkám eredménye. És ez nem nagyzolás, ez egyszerűen tény. Tényleg imádtam ezt a munkát. Az az ember, aki ma vagyok, nem lehettem volna enélkül a tapasztalat nélkül. De egy idő után valahogy minden kezdett elcsúszni. Úgy éreztem, hogy tényleg minden az én vállamon nyugszik, hogy azért, mert én terhelhető vagyok, és széles vállam elbírja, ezért egyre többet és többet pakoltak rám. És valahogy elfogyott a levegőm. Minden, amit szerettem csinálni, ami igazán izgalmat és energiát adott nekem a mindennapokba, a YouTube, a blog és minden más projekt, ezek ugye a saját szabadidőmben készültek, és amikor elfogy a szabadidő, akkor onnan lopsz el órákat, ahonnan csak tudsz. És hogy egyszerűen nem jutott időm arra, amit tényleg inspiráló számomra, és a saját magam projektje. Közben az iskolában nagyon sok minden megváltozott, erről nem is akarok beszélni annyira, de hát azt mondhatom, hogy nem feltétlenül abba az irányba, ami számomra követhető, vagy jól eső érzés abba az irányba menni. Nagyon lilaködösen fogalmazok, de nem akarok senkit sem megbántani, de a lényeg az, hogy ez az irány, ez nem feltétlenül az én irányom. És ez tovább nehezítette azt, ami már eleve elég nehéz volt. Úgyhogy elkezdtem gondolkozni azon, hogy lassan 52 éves vagyok, mit is szeretnék igazán az élettől. És még nagyon sok mindent szeretnék. És tudom, hogy 52 évesen kilépni egy biztos munkahelyről, ahol akár nyugdíjig is dolgozhattam volna, biztos állás, ez egy nagyon bátor lépés. Ezzel teljesen egyetértek. De én egyszerűen hiszek abba, hogy még 50 fölött is, 52 évesen is rengeteg lehetőségünk van. És hogyha őszinte akarok lenni, én nem vagyok a hirtelen döntések embere, viszont a bátor döntéseké igen. Én mindent megfontolok, átgondolok, agyalok, minden szemszögből megvizsgálom a döntést, hogy mik lehetnek a hibapontok, időt adok magamnak, de amikor úgy érzem, hogy mennem kell, akkor megyek. Amikor úgy érzem, hogy lépnem kell, akkor bizony lépek. Ezt az eddigi életem is elég jól bizonyítja,
ha más nem veszünk, mint az, hogy 10 évvel ezelőtt 40 évesen költöztünk ki ide Svédországba, hát ez is egy elég nagy és bátor lépés volt, de még rengeteg ilyet tudnék mondani az életemből. És azt éreztem, hogy ha azt a kreativitást, energiát és rengeteg munkát, amit az előző állásomba beletettem, azt magamra fordítom, akkor azért olyan nagyon nagy probléma nem lehet. És úgy éreztem, hogy mindenképp meg kell adnom magamnak ezt az esélyt. Úgyhogy igen, közel 52 évesen vállalkozó leszek, és a saját kis dolgaimat fogom építgetni, ahelyett, hogy más álmait építgetném. Na, és most megmutatom nektek, hogy hogyan jutottam el idáig. Gyertek velem, nézzük meg az utolsó hetemet az iskolában. Jó reggelt, most ébredtem föl, de hulla vagyok, tegnap nagyon sokáig fenn voltam, mert szerkezgettem videókat, úgyhogy most megpróbálunk embert faragni belőlem. Ma testfestés óra lesz, úgyhogy valami nagyon laza outfitbe kell lennem, mert valószínűleg koszos leszek, úgyhogy ilyenekre is kell gondolni. Úgyhogy most gyorsan megcsinálom a sminkemet, addig hallgatok egy Jól van ez így, vagy egy Ilyen az ország podcastet, úgyhogy nézzük meg, mit tudok kihozni magamból így kora reggel. Na nézzük, hogy melyik parfümöt válasszam mára. Melyik legyen? Szerintem ezt fogom választani, ezt a bibliotéket. Ez mostanában az abszolút kedvencem. Na hát nem tudom, mennyit láttok ebből, de ez a mai fit. Egy nagyon kis egyszerű cucc. Ez a kis fülbevalóm, hogy legyen egy kis szín, lesz egy kis nyakkendő, vagy mi ez, kis kendőcske. Úgyhogy ma így indulok dolgozni. Na, menjünk! Na végre bent vagyok, megjött Sampa. Nem tudtam sokat filmezni, mert nagyon késésben voltam, úgyhogy majd holnap. Köszönjél! Hello, hello. Na, én készen állok. Kész az osztály, ki lett takarítva, mert kikészítettem a testfestéshez szükséges dolgokat, úgyhogy én készen állok. Úgyhogy ez az utolsó testfestés órám, ami hát szomorú is, de izgalmas is. Egyébként fogalmam sincs, hogy mit fogok megcsinálni, de majd mindjárt kitalálom, mindjárt rajzolok egy sketchet. Na, elkészült a fantasztikus tervem. Na, kíváncsi vagyok, hogy ebből mi lesz a testen. De ez körülbelül a kis sketch, amit elképzeltem. Szóval ő lesz az én kis gyönyörű modellem, és rajta fogok testet festeni. Say hi to my YouTube. Hello! Na, kezdjük! Szóval ez lett a művem. Szóval ez a kis cseresznye lett a mai óra eredménye, egy kis nagyon egyszerű testfestés, de hát ez másfél órában ennyi fér bele. Szóval erről ennyit. Oh, This is Diana. Ez itt Diana, az egyik kolléganő. És itt van a kis butikunk. Rengeteg szín. Így néz ki az üzlet.
ülök a számítógépnél, miközben tanulók festegetnek, remélem hallhatók, és egy csomó ilyen irodai háttérmunkát fogok csinálni, még rengeteg dolgot kell elintéznem az utolsó napokban, úgyhogy elég elfoglalt vagyok, de hát ez van. Úgyhogy most ezeket fogom megcsinálni, hogy mindent tényleg tisztán és korrekten adjak át. Sziasztok! Most már itthon vagyok, kicsit le is vagyok harcolva. Hát ez a vlogolás nem egészen úgy alakult, ahogy terveztem. Az egész napom nem úgy alakult, ahogy terveztem, úgyhogy el is felejtettem igazából vlogolni, mert hát nem volt a legjobb napom, hogy őszinte akarok lenni, tehát megint minden beigazolta azt, hogy jól döntöttem. Tehát van olyan munkahely, ahol egyszerűen fel kell állni, mert méltatlan ott maradni tovább. Úgyhogy nem tudom, mi lesz ebből a vlogolásból, nem biztos, hogy fogom folytatni, meglátjuk, mert hát nyilvánvalóan olyan környezetben, ahol kicsit feszült a légkör, olyan környezetben annyira nem jó vlogolni. El fogom vinni a kamerámat, és megnézzük, hogy tudok így, valaki írogat is, hogy tudok dolgozni azzal az anyaggal, ami van. De hát megmondom nektek őszintén, hogy csalódott vagyok, és jól is esik egy kicsit így kibeszélni ezt magamból. Nyilván nem fogok belemenni a részletekbe, de na mindegy, szóval egy jó munkáltató az, hát hogy mondjam, megbecsüli a dolgozóit az utolsó pillanatig. És sőt, az utolsó pillanatban válik el a szar a víztől, ahogy a bölcs rómaiak mondták, és akkor derül ki, hogy kit milyen fából faragtak. Én az utolsó napig 100%-os bevetéssel a maximumig fogom elvégezni a munkámat, attól függetlenül, hogy a munkáltatóm az hogyan viszonyul ehhez a helyzethez. Úgyhogy én nekem a lelkiismeretem az tiszta lesz, mint hogy eddig is mindig így csináltam. Lehet, hogy ezt nem fogom betenni a videóba egyébként, de most nagyon jól esik ezt így megosztanom veletek. A lényeg az, hogy most már 120%-ig biztos vagyok benne, hogy jól döntöttem. És hát ezért már köszi a munkáltatómnak. Ezt köszönöm, hogy megerősítettél. Úgyhogy most fogok vacsorázni. Vettem magamnak egy salátát, azt szépen megvacsorázom, és szerintem megnézek egy filmet, és aztán elteszem magam holnapra, mert úgy érzem magam, mint akit megrágtak és kiköptek konkrétan, úgyhogy elég fáradt vagyok, holnap meg munkanap, úgyhogy kell egy kis pihenés. Na, nem tudom, mennyit láttok ebből, nem igazán sikerült a kamerát beállítanom rendesen. Ez a mai fittem, nagyon egyszerű, nem is volt kedvem egyáltalán ezzel foglalkozni, hogy mit veszek fel, úgyhogy csak magamra dobáltam cuccokat. Ennyi jött most össze. Ilyen, nem tudom mennyire látjátok, aranykiegészítőket választottam, de tényleg full egyszerű, nem nagy was ist das. Na, hagyjuk ezt a bélamús, hagyjuk ezt a mélabússágot, és menjünk jó kedvel dolgozni. Na, még megmutatom a kabáttal együtt, egy fekete-fehér sálat választottam, és muszáj sajnos ilyen óriás táskát cipelnem, hogy beleférjen a kamera, de hát értetek mindent, úgyhogy ez a végső fit. Most már tényleg indulok. még válasszunk egy parfümöt. Valami nem nagyon erőset szeretnék. Mi legyen az? Kicsit fáj a fejem. Oké, ezt a sopárdot fogom választani. Ez egy vaníliás illat,
és olyan kis kellemes, és meg is mutatom nektek. Szóval így néz ki. Ez egy elég régi márka, nem is drága, de szerintem fantasztikus illata van. Kasmír, azt hiszem az a neve, és így a térre ez tökéletes. Kis melengető illat. Érkeztem, itt valami kis konyhácskánk a munkahelyemen. Szóval most az a terv, hogy iszok egy kávét. Igazából éhes is vagyok, de csak iszok egy kávét. A hangom az meg katasztrófa, de majd egy kicsit beízítjuk. Ez a kis bögre. Ezt az egyik kolléganőmtől kaptam, és az van ráírva, hogy a kibaszott mindenség királynője. Hát ez vagyok én. Ide nézzetek, az egyik modellünk hozott finom répatortát. Elképesztően finom itt az én részem. Azért nem mutatom a mai órát, mert megint testfestés van, szóval nyilvánvalóan ezt nem mutathatom meg. Azért azt ne tudjátok meg, hogy mennyire nehéz egy ilyen plázába videózni, úgy, hogy ne legyenek rajta emberek. Minden tehetségemet be kell vennem komolyan. Egyébként itt van egy IKEA is ebben a kis plázába, egy ilyen mini IKEA, meg egy csomó volt. De ma nem nézzük meg ezeket, majd legközelebb. Sajnálom, hogy egy kicsit uncsi ez a vlogolás. A suliban nem nagyon tudok vlogolni, mert hát ott dolgoznom kell, de megpróbálok titeket elvinni, egy kicsit körülnézni Stockholmba. Ma este egyébként a Dorkával fogok találkozni, úgyhogy talán ott is láthatok egy kis érdekességet, majd meglátjuk. Bele is megyünk egy nagy bevásárlókörútra, úgyhogy talán az érdekesebb lesz. Na, kell gyakorolni ezt a vlogolást, remélem jobb leszek benne. Amúgy rájöttem, hogy egy óriási nagy új nyom volt a kamera lencsén. Úgyhogy remélem, hogy ennek ellenére, de azért láttok valamit a videóból. Na, erről ennyit. Ezt csak innen messziről mutatom nektek, hogy ez mennyire jó pofa, hogy itt van egy ilyen kis, mint egy színház tér, vagy színház nézőtér, és ide bárki le tud ülni, kajálni, még akkor is, hogyha nem itt vette a kajáját, hanem csak hozza magával, úgyhogy sokan szoktak itt ebédelni. Nem tudom, hogy ilyen van-e Magyarországon, de ez egy Build-A-Bear, vagyis építs meg a saját mackódat, úgyhogy ilyen kis mackókat lehet itt építgetni. Itt láthatjátok a töltőanyagot, írtó cuki, úgyhogy itt úgy van, hogy kiválasztod azt, hogy milyen macit szeretnél csinálni, tehát ki lehet választani, hogy milyen fejet, milyen akármit akarsz, és akkor ilyen különböző figurákat lehet belőle csinálni. Írtó cuki, lehet hozzájuk venni ruhát, kiegészítőket, és ezek az alapok, amikből lehet választani. Rengetegféle van, itt van egy második sor is, még van benne Pikachu is, írtó cuki szerintem. Lehet kapni ilyen kis ruhácskákat hozzá, kiegészítőket, szóval szerintem írtó cuki. Persze van svédes is, itt vannak még kis kiegészítők, szerintem ez így gyerekekkel egyébként tök jó program. Ezt nézzétek meg, hogy van télapós is, karácsonyos, és Harry Potteres is. Iszonyat cuki.
Szóval szerintem gyerekekkel ez írtó jó program, egyébként még szerintem pároknak is tök jó program, és láttam, hogy van olyan lehetőség, hogy a maciba be lehet tenni egy ilyen kis szívet, ami dobog. Elbírjátok hinni? Kis dobogó szívű maci. Szerintem szerelmeseknek is tök jó ajándék. Itt vannak a szívek, látjátok, az ott, az a dobogó szív, de van illatosítós szívecske is. Szóval tényleg minden lehetőséget ki lehet aknázni. Szerintem ez is írta jó pofa, hogy így kikukucskál a templom tornya itt a modern épületek közül. Na, szerintem Stockholm gyönyörű. Ez itt a kultúrház, és egyben a városi színház. Szóval itt nagyon sok minden található, mozi, fiataloknak, ilyen kézműves műhelyet, nem tudom mennyit láttok belőle, de szerintem egy nagyon fun hely, és sok jó dolgot lehet csinálni. Now I'm going home finally, and here are my beautiful colleagues. Say hi to my YouTube. See you tomorrow, bye. Na most megyek haza, vagyis megyek a Dorkához tulajdonképpen, úgyhogy majd onnan folytatom. Na most már majdnem itt vagyok a Dorkánál. Most megyek hozzá. Ők egy olyan ilyen tanulói lakásban laknak, amit olyan tanulók kaphatnak, akik egyetemen tanulnak, olyan bérlakás. Szóval ez kifejezetten egyetemi tanulóknak van. Úgyhogy most megyek hozzá, és aztán megyünk plázázni, megkajálni. És úgy nézem, hogy itt egy fenyőfa vásár lesz. Nagyon menő. És marha szerencsések amúgy, mert itt rögtön 2 pizzéria is van a környéken, közvetlenül, ahol laknak, úgyhogy írtomáz listák. Ez az épület az, és ebben csak tanulók laknak, marha jó pofa, itt van ilyen kis kiülős nyárra, nyilván most hideg van, de nagyon kis helyes házikó. Hello! Hű, Bella! Hello, Bamse! Hello! So cute! Bella! Bella! Look! Look! Come, look! Na, Bamse loves me. Na, meg is jöttünk, ebbe a kis plázába fogunk most bemenni. Dodlicskával. Várjál, nem, most látszol. Ez egy kristálybolt. Ó. Ez szép. Aha, fú, ez tényleg gyönyörű. Az igen, de ezek is nagyon szépek. Van több étterem Aha. fent, de itt lent van a kajára. Aha, nagyon körülnézünk. I'm gonna get later. Coffee? Coffee. Dóra kedvenc kávézója. Szóval én egy fantasztikus kebabot kaptam, a Dorka meg, ez mi? Mi a bánat? Egy pokéball. Pokéball. És mi van benne? Fogalmam sincs. Ez jó. Majd mindjárt kibontom az enyémet, azt megnézzük, hogy néz ki. Szó, Dorka kapott egy kis kávécskát, egy nagyon jó dílt csinált, mert nagyon olcsó volt, úgyhogy most jól lakottan folytatjuk. Ez egy H&M egyébként itt. Ez itt a télapónak a helye, látjátok, ott a szék. Dorka, mit fogsz kérni a télapótól?
Nem a legjobb kávézó, de mindig tök jól néz ki. Ja, tényleg jól néz ki. De nem szeretem. Én nem azt, hogy nem szeretem, van jobb A Wayne's. Wayne's-nél, Aha. de Tényleg jó mindig pofán cuki néz ki, ez tény. Na most mutatok nektek egy nagyon érdekeset. Nézzétek, milyen kis cuki. Ez itt egy csomagoló állomás. Van csomagolópapír, van csomagoló szalag, le lehet csücsenni. Cuki. Írtó aranyos, tényleg. Right next to the... Ja, és ez meg egy second hand bolt. Itt is van minden jó. Dorka már be is ment. Hát itt van aztán minden, ami karácsonyos. Minden, ami szemszájnak ingere. Szó szerint. De helyesek, úristen, én rázúmolok. Nekem mondjuk az Melyik? az nem szőke milyen. Várjál, kizumolok, mert nem látszik a... Melyik? Hol a kezed? Nem látom a kezed. The one that looks like snowflakes. De miért nem látom a kezed? Jó, ott a kezed. Oké. Snowflakes, let's zoom in. Aha. Ja, cuki. Szeretnétek egy ilyen nyakláncot esetleg? Kicsit talán ez egy... Figyelj, most tényleg mennyire vagy professzionális, hogy belemész a kém? Look at this. Hajtsa. Nagyon cuki. Na, és ez egy kis gyerekvilág. Nagyon cuki kis dzsungel. Norka, nem mész be? Nem szabad bemenni. Tudom, csak tényleg nem szabad bemenni? Hát Just so you know. ki gondolta volna? Warning for wild children and tame adults. Nagyon vicces. Itt vannak pihenő állatkák. Na most már végre hazaértem, úgyhogy hullafáradt vagyok. Mert a sminkemet is lemostam, fölraktam egy maszkot. Egyébként ebbe szoktam aludni, ez a Kiehl's-nek a maszkja, és marha jó, egyébként imádom. Úgyhogy így éjszakára tök jó, amikor hideg, meg szél van kinn, akkor ezt itt tökre szeretem fölrakni. Úgyhogy most már nincs más hátra, mint egy kicsit chillezni fogok, egy kicsit talán nézem a Stranger Things-et. Ez a tervem mára, nagyon más nincsen. És aztán elteszem magam aludni holnapra, aludni, mert nagyon-nagyon fáradt vagyok. Annyira keveset aludtam az elmúlt napokban, hogy az rettenetes, de csak folyamatosan megy az agya, hogy mit is kell még csinálnom, meg mit kell még elintéznem. Most már tényleg csak 3 napom van arra, hogy mindent befejezzek és leadjak és átadjak az utánam következő nemzedéknek, és hát tudjátok, hogy milyen lelkiismeretes vagyok, én mindent úgy szeretek átadni, hogy az tökéletes legyen, és ne legyen benne hiba, úgyhogy egy picit stresszelek emiatt, egy kicsit, nem mondom, hogy stresszelek, de izgatott vagyok az új életem miatt. Úgy érzem, hogy iszonyatosan bátor lépést hoztam, lehet, hogy ezt már mondtam korábban is, úgyhogy folyamatosan így kérdőjelezem magam, hogy jól tetted, tényleg normális vagy, hogy ebbe belevágsz. De aztán végül mindig arra jövök rá, hogy nem lett volna már más út, nekem már nem volt itt tovább helyem, nem lettem volna hű saját magamhoz, hogyha itt tovább maradok, úgy érzem. De hát ugye a jövőt azt nem látjuk előre, úgyhogy majd azt meglátjuk, hogy mit hoz a jövő, de biztos vagyok benne, hogy csak jót és szuper, és ezt vizualizálom, és ezt próbálom tényleg bevonzani magamnak. Nyilván ehhez sok munka kell, de amennyit dolgoztam ennél a cégnél, ha ennyit belefektetek a saját dolgaimba, akkor szerintem nem lesz probléma. Legalábbis én így gondolom, hogy én is megérdemlek akkora energiabefektetés, mint amennyit 10 évig beletettem az iskolába. Úgyhogy
most lezárom itt ezt a napot, és holnap folytatjuk. Holnap izgalmas órám lesz egyébként, mert ez az utolsó órám, az Úristen, de durva, ez az utolsó órám ebbe a kurzusba, és nem csak ebbe a kurzusba, hanem úgy egyáltalán ez az utolsó órám, Jézusom. Na mindegy, szóval egy kis airbrush technikát fogok mutatni, meg lesz egy kis ilyen UV testfestés, szerintem az nagyon izgalmas lesz, meg mutatok mindenféle ilyen kis érdekes technikát, holnap már nem kell a tanulóknak teljesíteni semmit, ez már csak tényleg a móka és a szórakozás lesz. Aztán pénteken diplomaosztó, de nekem még addig sokat kell dolgoznom. Na jó van, megyek aludni. Na ez a mai outfit, semmi extra, tényleg megint rohanás van, úgyhogy egy nagyon egyszerű szett van rajtam, ma is airbrush-ozni fogok, meg testet festeni, úgyhogy nem akarok túlságosan kényes cuccokat magamra venni, úgyhogy gyakorlatilag egy ilyen full egyszerű outfitbe vagyok ma. Na, de muszáj indulnom, mert megint késésbe vagyok. És ma ezt a Divine parfümöt fogom választani. Ez egy Kayali másolat, és én nagyon szeretem. Ez egy nyári, ilyen licsis illat, de szerintem nagyon jó. Úgyhogy imádom a Divine parfümöket. Megmutatom itt is az outfitemet, bár tényleg semmi különös, de itt jobb a fény. Ez a fülbevaló van rajtam. Ma egyébként, ahogy mondtam, airbrush lesz, majd megmutatom nektek azt, hogy mi az airbrush, meg UV, az is izgalmas lesz, mert UV fénybe fogjátok látni a végeredményt. Szóval izgi nap lesz. Egyébként ma sokkal jobb kedvem van, mint tegnap. Most már látom az alagút végét, úgyhogy remélem, hogy így fog befejeződni a hét. Ez itt az airbrush kompresszor, szóval ezzel lehet kispriccelni gyakorlatilag a színeket. Van köztük alapozó, ez lesz az UV színek, úgyhogy lehet egy teljes sminket is elkészíteni, és csak így fogod a pisztolyt, nem tudom, hogy látjátok-e, de ott kispricceli gyakorlatilag a végén a színt. És gyakorlatilag ez egy nagyon természetes, tényleg szinte láthatatlan eredményt ad, úgyhogy izgis. Na és ez az, amit ma sikerült elkészíteni. Egy UV testfestés, ami UV lámpa alatt látható, ami most ugye rajta is van. Ezek az UV lámpák. And this is my beautiful model. Say hi! So say hi to my YouTube, please. Na most csak tényleg kiszaladtam 5 percre ebédelni, amit nem ebédeltem végül is, hanem egy kis ajándékvásárlással töltöttem, ami teljesen sikertelen volt. Volt ilyen Secret Santa húzás, és én a CEO-t, vagyis a kisfőnököt húztam, aki a főnök fia, ki mást, és neki próbáltam venni valamit, mert amit rendeltem az Amazonról, az végül csak 2 hét múlva érkezik meg, úgyhogy van 2 napom, hogy kitaláljam, hogy mi a bánatot vegyek neki, úgyhogy ennyi volt az ebédidőm, teljes rohanás, viszont ezt meg akartam nektek mutatni. Látjátok ezt a piros kis tornyot? Szerintem iszonyatosan jól néz ki, ez tényleg Stockholm centrumja. Ups. Jönnek az emberek, nem akarom őket fölvenni. És éjszaka nagyon jól néz ki, majd megpróbálom, ha végzek, akkor is fölvenni. Ez itt van a Kultúrháznál, amit tegnap mutattam, és most már kivilágították, mert hogy mindjárt elkezd sötétedni, pedig még csak 2 óra van. Na, most itt vagyok épp Mariával. Maria, say hi here. Hi! Maria egy tanártanuló. Szóval ő tanár lesz, tehát tanárképzésen vesz részt, úgyhogy most vele gyakorolunk, face chartot csinálunk, majd mindjárt megmutatom.
hogy milyen ügyes, elképesztő. Úgyhogy ezzel telt a délutánon, még az utolsó leckéket leadtam neki is, kis órák 2-esben, úgyhogy most már hamarosan megyek haza. Szóval ezt csinálta Maria, ez csak egy fél face chart, mert ez azért van, hogyha felvételiztetünk valakit, és itt van a káosz, amiben dolgozom. Egyébként Maria nagyon tehetséges, és nagyon cuki. Creative Chaos, yeah. Yeah. Ő szuper jó sminkes, és nagyon jó tanár lesz belőle. Nézzétek, milyen ügyes. Szóval most itt vagyunk Mariával, iszogatunk egy kicsit leeresztjük a fáradt gőzt, és kihasználjuk az utolsó alkalmakat, amit még így együtt tölthetünk. Ugye máskor is lóghatunk együtt, de az utolsó napok már itt közösen, úgyhogy iszogatunk. How can I show this? Okay, like that. How do you say? Egészségedre! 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 Szóval most itt fogjuk tölteni egy kis időt, aztán megyek haza, a salátám már megvan, úgyhogy aztán pihenek. Na, eljött az utolsó nap. Na hát ez lesz az outfittem, nem tudom mennyit látok belőle, majd megmutatom a suliba is. Egy ilyen kis csili-villi ruha van rajtam, a kis burgundi csizmám, úgyhogy ez lesz a mai outfittem, de majd megmutatom a suliba is. Szóval mutatom a sminket is, kis csili-villi. Szóval ez a fülbevalóm, szóval én úgy érzem, hogy készen állok. Ja, azt lehet, hogy láthatjátok, hogy a hajszínem az megváltozott egy kicsit. Ez egy gyöngyszőke akart lenni, de valahogy sötétben lett. Szóval vannak ilyen kis félreértések. Hát ez van, szerintem azért nem rossz. Na most itt ülök a számítógép előtt, iszonyat furcsa érzés, hogy utoljára ülök itt. Megmondom őszintén, de izgalommal is tölt el, hogyha teljesen őszinte akarok lenni, úgyhogy megpróbálom kiélvezni ezt az utolsó napot, amennyire lehet, itt a kollégáimmal, és tényleg bulizni egy nagyot. Úgyhogy ez a terv. Oké, na most már itt van az összes ajándék, nézzétek meg mennyi szuper jó kis ajándék lesz itt. És a rengeteg kaja. Ez itt meg Sally. Sally, can you say something? This is Adam here. Sí, hola. Ez itt az Attila, mondjál valamit a csatornámnak. Valami szépet. Mondd, hogy kövessenek és iratkozzanak föl. De ne engem tudni. Okay, are you ready? Ezt nézzétek, milyen gyönyörűt kaptam. Micsoda kis fülbevaló, mi? Na közben itt van a ballagás, a diplomaparti is. Úgyhogy készen vagyunk a tanulók fogadására, és most már tényleg csak percek vannak hátra. És itt van Sally. Sally! Sally a legjobb. Egy királynő. Szóval ezzel a kis elemózsiával várjuk őket, meg természetesen egy kis pezsgővel, és ott már gyülekeznek a tanulók. És ő pedig Eszter, az egyik legtehetségesebb tanulóm. Nézzétek meg ezt a sminket. Move a little bit so they can see the sparkle. Gyönyörű, nagyon tehetséges, büszke vagyok rá. Na így néz ki a kész asztal. Itt az én almáspitém, a maradéka. És pezsgő, és így gyülekezik mindenki.
Mindenki nagyon csini. Nézzétek, micsoda bling bling, ez volt a téma. Nézzétek, micsoda ruhák. Say hi! Szóval mindenki kitesz magáért tényleg. Ez a ruha is csodaszép. És ő az abszolút kedvenc modellem. I just tell them you are my absolute favorite model of all time. Nézzétek, milyen gyönyörű szép. És magas, vékony, mi más kell. Így van. És ő Jennifer, az egyik legjobb kollégám. Ő volt a hajtanár itt a suliban. Láthatjátok, milyen szuper lila haja van. Úgyhogy nagyon menő, rocker csajszi. Úgyhogy most tőle is búcsúzom sajnos, de nem örökre. És ő így Charlie, aki egyébként magyar kiskutya. Én hoztam Magyarországról, és nagyon félszegény. És itt van Maria, az én legkedvencebb kedves kolléganőm, akit most itt hagyok egyedül a suliba. I just told them I leave you alone here with this go. Szóval remélem, hogy ő ugyanúgy helyt fog állni nélkülem is, de őt imádom. Az abszolút kedvencem. You want to say something? I want to say that you did was one of the best things what happened to me in my life. One of the best connections that I got. She taught me everything I know today when it comes to makeup. Of course, I knew a little bit about colors, but when it comes to makeup, everything you see now, this is her. And she said I look good. Yes, you do. És most elbúcsúztam Makeup Institute-tól, és készen állok az új kalandra. Na hát ennyi lett volna, lezárult egy óriási fejezet az életemben, és igazából azért is akartam elmesélni nektek ezt az egész sztorit, mert szerintem nagyon fontos kimondani valamit, hogy az, hogy valaki 50 év fölött van, az nem azt jelenti, hogy csak a bejáratott utakat járhatja, hogy ezt már nem lehet elhagyni, és mindenhez túl késő. Nem jelenti azt, hogy nem lehet új dolgokba belevágni, új dolgokat tanulni, és beteljesíteni azokat a bakancslistás álmokat, amikről mindig is álmodoztál. Még nem késő, egyáltalán nem. Szerintem pontosan ez az az életszakasz, amikor úgy kezdünk hát kicsit megvilágosodni. Tudjuk, hogy mit akarunk, miben vagyunk jó, tudjuk, hogy még mennyi energia lakozik bennünk. És szerintem nagyon fontos az, hogy ne könyveljük el magunkat, hogy most már csak megyünk a megszokott útjainkon, és húzzuk ki nyugdíjig, addig még valahogy el leszünk, mert az életünk nagy része még hátra van, és szerintem nagyon fontos, hogy ezt úgy éljük, ahogy tényleg nekünk jó. Szóval az, hogy egy bizonyos kor felett vagy, az nem azt jelenti, hogy az élet már mindent eldöntött helyetted, és a nem tudom hány évvel ezelőtti döntéseid következményeit kell élned, nem, mert minden nap van döntési lehetőséged. Nem feltétlenül kell kilépned a munkahelyedről egyik napról a másikra, mint én tettem. Nem erről beszél. Na, nem kell egyik napról a másikra kilépned a munkahelyedről, mint ahogy én tettem, nem erről beszélek, hanem arról, hogy egy-egy kicsi apró lépés, egy apró cél, amit szeretnél megvalósítani, azt nyugodtan kezd el. Tanulj valamit, amit szeretnél tanulni, vagy bármi olyan dolog, amire legyintettél, hogy most már ez nekem késő, most már úgyis mindegy, mert nem mindegy, egyáltalán nem mindegy. És igen, lehet, hogy nem lesz minden döntésed tökéletes, lehet, hogy hibázni fogsz, mint ahogy lehet, hogy nekem is ez egy hiba volt, tehát a hiba lehetősége mindig benne van a rendszerben, ez tény. De én sokkal jobban hiszek abban, hogy próbáljuk meg, amit meg szeretnénk próbálni, és esetleg hibázunk, mint hogyha soha nem is próbáltuk volna meg, és az életünk végén meg majd kesergünk, hogy mi lett volna, ha. Én nem szeretném, hogyha ilyen mi lett volna, ha kérdések motoszkálnak a fejemben, hanem azt szeretném, hogy elégedetten tekintsek vissza az életemre, hogy mindent megpróbáltam, amit szerettem volna. Fú, nagyon kezdek átmenni ilyen lilaködös motivációs beszédbe.
mindegy, hagyjuk is, azért ez egy érzelmes időszak nekem is, hogyha őszinte akarok lenni, és úgy érzem, hogyha csak egyetlen egy embernek is adtam egy kis lökést vagy bátorítást, hogy igenis merjél belekezdeni valami újdonságba, merj változtatni az életet. Hogyha elégedetlen vagy, akkor hiába járod a régi utakat, továbbra is elégedetlen és kiégett és szomorú leszel. Ahhoz, hogy ez változzon, ahhoz neked kell tenni lépéseket. Az élet maga nem fog tenni érted semmit. Neked kell tenned magadért. Szóval, hogyha bárkinek adott ez a videó bármilyen kis lökést, akkor nekem már megérte. A lényeg pedig az, hogy itt a YouTube csatornán most egy új időszak kezdődik, egy izgalmas időszak, én legalábbis nagyon izgatott vagyok. Szeretnék még több őszinte beszélgetést, még több stílusról, szépségről, önazonosságról szóló tartalmat, amit eddig egyetlen hétvégébe kellett bele szuszakolnom. Most sokkal több időm lesz, úgyhogy sokkal több izgalmas tartalom is jön a csatornán. Szóval ez lesz most az én utam, és közben egy kicsit remélem, hogy a tiétek is. Szóval sok dolog lesz, sok projekt, de van egy dolog, ami különösen közel áll a szívemhez, mert egyre inkább úgy látom, hogy bizony sötét időszakot élünk. Túl sok a harc, a vita, gyakorlatilag tényleg mindenen csörtére megyünk az interneten, háborúk, erőszak, a politika tényleg szétszakít minket, egyszerűen borzalmas a világ, amiben élünk. És tényleg legszívesebben én is elmenekülnék, úgy érzem, mintha a világ összeomlásának a történelmi szemlői lennénk. És itt jött az a gondolat, hogy lehet, hogy nem elmenekülni kell, hiszen hova menekülnél? Nincs hova menekülni, hanem létrehozni egy helyet. És ez a hely lesz a puderszoba az apokalipszisben. Ez egy reggeli show műsor, fú, de nagy szavakat használok, szóval ez egy reggeli kis műsorocska lesz itt a YouTube-on, ami hetente 2-szer fog jelentkezni, hétfőn és szerdán, terveim szerint. És ezt egy ilyen kis kikötőnek szánom a mindennapokban. Tényleg a social médiából ömlik ránk a vitatkozás, a szenny, a háborúskodás, a mindenben a két pártra szakadás, és ez a puderszoba az apokalipszisben lesz egy ilyen kis csendes kikötő, egy kis öböl, ahova nem jön be a világnak az óriás cunamija és hullámzása. Egy olyan hely, ahol nem harcolnak, ahol nem kell oldalt választani, maximum az, hogy neked ez a kedvenc rúzsod, neked meg az. Beszélgettünk majd szépségről, stílusról, divatról, lesznek szakértői beszélgetések, kultúra, történelem, inspiráló témák, minden, ami egy nőt érdekelhet, a politikán kívül. Ez egy politikamentes, csendes öböl lesz. Egy olyan műsor, amit akár reggel készülődés közben is be lehet kapcsolni, amíg sminkelsz, készülődsz, csinálod a hajad, iszod a kávédat, és tudom, hogy manapság már ez egy kicsit, ez a fajta nőiesség, amit én képviselek, ez egy kicsit divattyamultnak hangzik, de én egy ilyen nőnő vagyok, egy csaj-csaj. És nagyon bízom abba, hogy akik szintén ilyen csajos csajok, akiket érdekel az, hogy néznek ki, a divat, a kultúra, a szépség a világban, azok tényleg találhatnak itt egy kis menedéket, ahol ki tudják kapcsolni magukat a világ zajából. Úgyhogy indul a puderszoba hamarosan januártól egészen pontosan. Decemberben még nagyon sok érdekes tartalmat hozok, hogyan öltözzünk fel karácsonyra, szilveszterre, lehet, hogy smink is lesz, még nem tudom, és még az is lehet, hogy ellátogatunk a stockholmi karácsonyi vásárra, úgyhogy érdemes velem tartani decemberben is. Ne felejtsétek el, hogy a virág december még mindig tart. Ha szeretnétek kicsit frissíteni a stílusotokat, vagy új szemmel ránézni a ruhatáratokra, megtalálni azt, ami igazán jól működik 40 felett, akkor a Stílus újratervezés 40 felett című e-bookom, vagyis 7 napos programom, ami egy nagyon könnyen használható, interaktív, gyakorlati anyag, tele jó kis információkkal, videókkal,
még mindig féláron elérhető a Virág December keretében. Ez egy olyan könyv, ami nem trendeket diktál, hanem segít újra jól érezni magad a bőrödben. A linket megtaláljátok a leírásban. És ha valamikor, akkor most tényleg nagyon sokat számít a támogatásotok, úgyhogy megkérlek titeket, hogy lájkoljátok ezt a videót, hogyha tetszett, hype-oljátok is, mert állítólag ez most nagyon sokat számít, úgyhogy mindenképpen hype-oljátok a videót. Osszátok meg, mert lehet, hogy másnak is pont egy ilyen történetre van szüksége ahhoz, hogy megadja neki azt a kis indító lökést, amire szüksége van. Természetesen ne felejtsetek el feliratkozni sem, hiszen rengeteg új tartalom jön, és januártól indul a púderszoba. Én nagyon izgatott vagyok, remélem ti is. Nagyon köszönöm, hogy velem voltatok ebben az évben is, tényleg elképesztő hálás vagyok nektek a támogatásotokért, hogy itt egy olyan közösség alakult ki, ami szerintem, én nem is ismerek más olyan csatornát, ahol tényleg ennyire pozitív közönség lenne. Elképesztőek vagytok, tényleg. Úgyhogy ti vagytok azok, akik segítenek nekem menni tovább az úton, és tényleg ennyire élvezetessé tenni a videókészítést, a tartalomgyártást. Úgyhogy köszönöm nektek, mert hát nélkületek semmi nem lenne. Úgyhogy nagyon hálás vagyok nektek, tényleg, szívem mélyéről. És tényleg nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót is, kommenteljetek, hogyha van kedvetek. Ja, és egy nagyon fontosat majdnem elfelejtettem. Nagyon szeretnék csinálni egy ilyen kérdez-felelek videót, úgyhogy ha bármilyen kérdésetek van, amit szeretnétek feltenni nekem, amire kíváncsi vagytok, ez lehet személyes, lehet divattal vagy sminkkel kapcsolatos kérdés, minden, amit szerettetek volna tőlem megkérdezni, azt most megtehetitek, és egy videó keretében fogok rájuk válaszolni. Oké? Szóval lent írjátok meg a kérdéseteket, és én ki fogom választani azokat. Nem tudom, mennyi kérdés lesz, lehet, hogy nem tudok mindre válaszolni, de megpróbálok így egy összesített válaszvideót készíteni még decemberben. Jó? Nagyon köszönöm a segítségeteket, és köszönöm, hogy itt voltatok velem ma is. Találkozunk hamarosan. Sziasztok!